Sziasztok! Megnézzük, hogy mi a helyzet a lelkitársaknál, hogy mit lehet tudni az ő jelenlegi helyzetükről, állapotukról. Az én értelmezésem szerint a lelkitársak nem csak párkapcsolatot jelentenek, hanem bármilyen egyéb kapcsolódás lehet. És lehet olyan is, hogy hosszú-hosszú időn keresztül kitart, lehet olyan is, hogy csak rövid ideig van valaki az életünkben, úgymond egy ilyen átfutóként jelenik meg, viszont mindenképpen azért jön, hogy nekünk valamit, vagy velünk valamit megértessen, ami mindenképpen az életfeladatunkhoz szükséges. Ez a valami nem biztos, hogy mindig kellemes az emberi énünk számára, viszont biztos, hogy ahhoz van köze, hogy amit nekünk meg kell oldani. És erről sokszor nincs tudomásunk, úgyhogy emiatt aztán a lelkitárs az én megközelítésemben lehet férfi is, nő is, tehát mindenféle kombinációban, de lehet szülőgyermek, testvér, munkatárs, barát, szóval bárki, aki érezzük, hogy közünk, vagy nagyon közel állunk egymáshoz, de lehetséges olyan is, hogy egy olyan kapcsolódás, ami mondjuk nem teljesedik ki, viszont mégis tanít például türelmet, például egy párkapcsolatnál, tehát lehet olyan, hogy olyanok a körülmények, hogy nem lesz belőle semmi, ő viszont lehet, hogy pontosan ezt akarja velünk megtanítatni, hogy türelem, és a másik elfogadása, vagy úgy világít rá eseményekre, ahogy csak ő látja a dolgokat, és ezzel mi nekünk is megváltozik a nézőpontunk, tehát így egy lelkitárs az ilyen célból is érkezhet hozzánk, és ilyen feladatot is láthat el a mi életünkben. Úgyhogy az ő kapcsolatukra, tehát most megint nem tudom, hogy milyen jellegű lesz, ami érkezik, de bármelyik lehetséges, és itt mielőtt belekezdünk, előtte emlékeztetlek benneteket, hogy már csak vasárnap estig van lehetőség a kedvezményes 50%-os akció igénybevételére, úgyhogy addig a leírásban megtaláljátok a linkeket, az e-mailt, hogyha nem tudtok eligazodni, és akkor rám tudtok írni, vagy aki átutalással szeretne fizetni, az is nyugodtan írjon rám, és meg tudom csinálni, illetve ugyanilyen videót tudok, vagy hármas kapcsolatos, vagy bármelyik másikat tudok egyénre szólót is, és feltölteni, és azt csak ti látjátok, csak ti kapjátok meg a linket. Úgyhogy ez mind benne van. Szóval nyár van, tudom, de az önismeret az sosem áll meg. Úgyhogy ez az oka, hogy most csinálom, meg hát az, hogy most értük el az 5500-at, mert az 5000-nél is problémám volt, hogy pont volt egy másik akció, szóval már nem akartam tovább húzni. Na, akkor ezt sem húzom tovább, hanem bele is kezdünk. Tehát a lelkitársak jelenlegi helyzetére vagyunk kíváncsiak, azt szeretném megkérdezni, hogy mit lehet tudni a lelkitársak jelenlegi élethelyzetéről, hogy vannak ők, mi a kapcsolódásuk, mit lehet tudni az ő kapcsolódásukról, milyen kapcsolódásról van itt tulajdonképpen szó, és ehhez kérnék szépen információkat. Ez a kapcsolódás, bármilyen is legyen, még mindig nem derült ki, bár itt nagy esélye van, hogy párkapcsolatról van szó. A lényeg az, amit kihoztak fő és domináns energiaként, az az, hogy a nővel jelölt személy, és akkor így fogok rá hivatkozni, hogy női személy, vagy női fél, ő
egyelőre nem elégedett az életével, nem elégedett a kapcsolódással sem. Valószínűleg fejleszteni szeretné, valószínűleg valamiféle elköteleződést szeretne a lazább, könnyű kapcsolódás helyett, de azt hiszem, hogy ő ezt úgy gondolja, hogy ez ígynek törvényszerűen be is kell következnie ennek a mélyebb elköteleződésnek. De akkor megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg itt az özvegyasszonyról, hogy ki ő, mi az ő szerepe, szóval bármit özvegyasszonyra kérnék rá. Lehetséges, hogy a múltban volt már közöttük kapcsolódás, ami talán hirtelen vége szakadt, talán veszekedés miatt szakadt vége, ahol ők úgy érezték, vagy legalábbis a női fél úgy érezte, hogy ők egy pár, ők összetartoznak. És lehetséges, hogy a vágy, amire most vágyik, az az, hogy újra egy párként élessék meg a kapcsolatukat, ahogy régebben volt, és akkor most a vágyra kérnék szépen, hogy tudjuk meg, hogy mi ez. Tulajdonképpen azt szeretné, hogy a férfi azt gondolja meg magát, és kezdjék újra, vagy igen, kezdjék újra el a találkozást, és mint mondtam, hogy egy nagyobb elköteleződés felé induljanak el, és itt az örvendezésre kérnék szépen. Nagyon vágyik arra is, hogy maguk mögött hagyják azokat a nehézségeket, amit korábban nem tudtak átidalni, és jó lenne, hogyha a változás állna be ezen a téren a kapcsolatukba. Kevesebb lenne benne a félelem, a féltékenység, és ennek következtében a negatív szomorúságérzés, vagy bármilyen más ilyen dolog. Azt várják, hogy ez majd így varázsütésre megváltozik, ennek megvan az esélye, csak itt szerintem ez akkor működik. Az a szó, vagy az a kifejezés, hogy legyünk toleránsabbak, ez csak akkor tud működni, hogyha ez tudatszintemelkedéssel is jár, mert a toleránsság az magában takarhatja egyrészt azt, hogy elfogadóbbak, de a másik az, hogy amit ez a kifejezés takarhat még, az, hogy beletörődők, és a kettő nagyon nem ugyanaz. A beletörődés az azt jelenti, hogy szőnyeg alá söpröm a problémát, és egyszer majd robban. Az elfogadás, az pedig együtt jár egyfajta tudatszintváltozással, és ott megértem a másiknak a viselkedését, a cselekedeteit, és úgy gondolom, hogy az adott körülmények között az ő viselkedése így elfogadható. Tehát ilyen különbség van a beletörődés és az elfogadás között, és itt bár a lapok nem ezt mutatják, hogy ő elfogadó lenne, hanem a beletörődést mutatnák annak érdekében, hogy induljon újra a kapcsolat, de akit ez így érint, azért ezt így javaslom, hogy ilyen módon át lehetne gondolni, hogy most melyik az, amelyiket ő képes követni, vagy tud követni. No, akkor megnézzük azt, hogy mit gondolnak egymásról ők.
ez a két személy mit gondol egymásról, lássuk azt, hogy hogyan gondolkodnak egymásról. Kettőt kérnék szépen mindkét fél részéről. Először a női félnek félre vagyok kíváncsi, hogy hogyan gondol a férfira, és kettőt kérek erre, hogy hogyan gondol a nő a férfira. És a férfi hogyan gondol a nőre. Nos, a nőnél azt látom, hogy arra gondolhat egyrészt a férfival kapcsolatosan, hogy a férfinak az otthonában, a családjában, a környezetében nem mennek jól a dolgok, és emiatt néha paprikás. Mint ugye ott láttuk az előbb, hogy azért voltak vitáik a múltban is. Egyrészt. Másrészt pedig gondolhatja azt is a férfival kapcsolatosan, hogy ez a férfi képes neki megteremteni azt, amit ő otthonnak gondol, azzal a tűzzel és szenvedéllyel, amire ő valójában vágyik. És megnézzük, hogy akkor vajon melyik ez, vagy mindkettőre kapunk választ, úgyhogy a házra kérnék szépen, hogy mi az itt a ház, mit tudhatunk meg róla. És a szomorúságra is kérnék, ami szerencsétlenség. Időnként azon kapom magamat, hogy a segítőim már a gondolatomat is ugye látják, és például amikor kalmaoldást is csinálunk, hogy mire végigérek a mondattal, tehát mivel a gondolatomban sokkal gyorsabban megy, ott vannak a válaszok, és itt is most egyértelműen volt, hogy én melyik lapra nézek, hogy mi van a fejemben, úgyhogy arra jött a válasz. Mégpedig az a válasz jött, hogy tulajdonképpen mind a kettőre, mint ahogy mondtam, mert hogy a problémák otthon lehetséges, hogy a férfinál a vagyoni megosztásból, az anyagi helyzet alakulásából, vagy az ottani problémákból, illetve ezeknek a megbeszéléséből, illetve annak a hiányából erednek, tehát hogy úgy éli meg a helyzetét a férfi, hogy kevés a beszélgetés, illetve lényegtelen dolgokról beszélnek, már úgy értve a lényegtelen dolgok, hogy ami valóban fontos lenne egyik vagy másik félnek, az nem kerül szóba, hanem legfeljebb csak így az anyagi dolgok, az anyagi, mindennapi anyagi problémák, vagy annak a megélése. A másikra pedig kijött az, hogy bizony, amit a másik értelmezésként mondtam, tehát a nézőknek egy másik csoportjánál, ez lehetséges, hogy azt gondolja, hogy ez a férfi képes neki megteremteni azt az otthont, ahol ő megélheti azt a mély érzéseket, ami minden szinten megadja neki, amire vágyik, viszont lehet, hogy ezt a férfi nem akarja elfogadni, vagy nem így éli át. Tehát, hogy itt most azt érzékelem belőle, hogy lehetséges, hogy néhányan ezt próbáljátok elmagyarázni a férfinak, hogy ez egy nagyon mély kapcsolat közöttünk és egyebek is, és a férfiak nem mindig vevők ilyenre. Tehát ezt így tudomásul kell venni, hogy ők bizony sokkal másképp élik meg ezeket a dolgokat. Amennyiben ők nyitottak erre a témára, illetve nyitottak a veletek való kommunikációra, akkor azt ők valamilyen módon a tudatokra hozzák, hogy például horoszkópot hallgattak, vagy láttak a tévében, vagy a asztrológia ütötte meg a fülüket, tehát amikor ilyet hallotok, akkor az lehetőséget ad arra, hogy erre rá lehessen kapcsolódni, és akkor beszélni valamennyit mondjuk így a mélyebb lelki dolgokról. Egyébként pedig inkább
az ő gondolati szintjén érdemes ezeket megbeszélni, és nem annyira ráerőltetni a lélek gondolat, vagy a lélek megélését, mert abból csak viták lehetnek. És itt azt látom, hogy a női félnél ezek akár problémák is lehetnek, problémaként is előjöhetnek. A férfi részéről úgy látom, hogy ő úgy gondolja, hogy a nő az egy új újdonságot hozott az ő életébe. Elég hirtelen történt ez a berobbanás az életébe, vagy ennek az újdonságnak a megélése, és az is lehet, hogy ezzel nem is tud egyelőre mit kezdeni. Na most akkor a gyermekre kérnék szépen. És a váratlan örömre is. Olyan is szóba jöhet, hogy például kor szempontjából a női fél esetleg már nem alkalmas arra, hogy gyermeket szüljön, vagy hát már nem akar, mondjuk úgy is, ez is belefér, hogy még esetleg egészségileg alkalmas lehetne, de ő már nem akar gyermeket, a férfi viszont, a férfi gondolataiban viszont ott motoszkál, és ez bizony, hát aggasztó lehet valamelyikük, vagy mindkettejük számára, és akár ez a találkozásaik, vagy a kapcsolatuk rovására is mehet, mint ahogy ott az előbb is kijött már, hogy ez vitát, vagy volt közöttük már a múltban is vita, és itt is azt mutatják, hogy bizony lehetséges, hogy ez oda vezetett, hogy eltávolodtak egymástól, vagy hát fizikailag mondjuk nincsenek együtt, vagy lelkileg távolodtak el egymástól ezen a téren. Igen. Jó. Akkor megnézzük azt, hogy ők mit éreznek egymás iránt. Milyen érzéseik vannak nekik egymás iránt, mit éreznek egyik a másik fél iránt. Tehát az a kérdés, hogy mit érez a női fél a férfi iránt, a férfi a nő iránt, kettőt kérünk szépen, és akkor először a nő részére kérem a kettőt, hogy ő mit érez a férfi iránt, milyen érzések vannak benne, mit érez iránta, és a férfi mit érez a nő iránt. Hát a nő abban reménykedik, hogy ha mondjuk nincs közöttük kapcsolat, akkor ez a kapcsolódás hamarosan létrejön, és ez a hiányállapot, amit ő most megél, akkor az pozitív irányba változik. És akkor a kevés pénzre kérnék szépen. Igen, tehát, hogy vágyik arra, hogy egy új kezdet legyen, és abban pedig úgymond hátrahagyják a nehézségeket, az akadályokat, mindazt, ami megbetegítette ezt a kapcsolatot, mindaz, amitől ők rosszul érezték magukat egymás mellett, mert hogyha az új kezdet is ilyen lesz, akkor az továbbra, tehát ez az újrakezdés, vagy ez az új szakasz, akkor az továbbra is hát ilyen beteges állapotokat idézhet elő. És akkor a reményre is kérnék szépen, hogy mi az, amit a reményre kérhetek. Itt a kapcsolattal összefüggésben, mármint egy tartós kapcsolattal összefüggésben lehetnek
nézeteltérések, nézetbeli különbségek, hogy mi az, ami egészséges, mármint mitől lesz egy kapcsolat tartós kapcsolat, és esetleg mi az, amitől nem. De az is lehetséges, hogy valamelyiküknek van meglévő kapcsolata, és az nem túl jól működik, és jó lenne, hogyha ebben történne valamiféle nagy erejű változás, tehát a nőnek az érzéseiben ezek jelennek meg. A férfinál pedig úgy látom, az jelenik meg, hogy ő hajlandó változtatni a vitatkozós kedvén, úgymond, tehát hogy ő hajlandó türelmesebb lenni, meg elfogadó a női féllel szemben, és akkor a halálra kérnék szépen, hogy mit tudhatunk meg ezzel kapcsolatban. Hát, nagyon sokat gondolkodik azon, hogy értékes neki a kettejük találkozása, a kettejük kapcsolata, és hogy az, hogy ezt ő megkaphassa, vagy hogy ez folytatódhasson, ahhoz bizony neki változtatásra van szüksége, vagyis hogy ő változtasson, és a bosszúságra kérnék szépen. Mert a lelkében tudja, hogyha ő ugyanazt csinálja, amit a múltban, és nem történik meg ez a változtatás, és ő továbbra is ilyen váratlanul, kiszámíthatatlanul reagál a dolgokra, akkor ez nem fogja segíteni a kapcsolatukat, illetve annak a fejlődését, már pedig ő nagyon-nagyon szeretné. És ezek alapján én még mindig nem tudnám azt javasolni, hogy beszéljetek mondjuk lelki kapcsolódásról, vagy hogy mi lelkitársak vagyunk. Itt a férfi részéről én úgy látom, hogy ő nem ebben a síkban gondolkodik, hanem ő pusztán a hétköznapi megélésekben, és érdemes lehet esetleg ebben gondolkodni a másik félnek is. Szóval van itt mind a kettő részről hajlandóság arra, hogy változás történjen. Az érzések szintjén ott van a kívánság, ott van a vágy, mind a kettő félnél, de azt hiszem, hogy itt az egót kell mindkettőnek leküzdenie, hogy ez értékesebb ez a kapcsolat, mint hogy külön legyünk, mint hogy ne így legyen. Persze, hogyha ez mondjuk egy 3-as kapcsolódás, akkor ez még nem elégséges alap ahhoz, hogy például a 3-as kapcsolatot fenntartsa, mert ez nem mutatkoznak meg olyan érzelmek, amelyek úgymond elszakíthatatlanok. Tehát ez egy ilyen hétköznapi mélységgel rendelkező érzéseket vagy mondanék rá. És mint az elején elmondtam, valószínűleg ezért is mondtam el, hogy van, amikor egy kapcsolat azért érkezik az életünkbe, hogy türelemre tanítson, hogy más látásmódra tanítson, és nem azt jelenti feltétlenül, hogy ez egy elszakíthatatlan érzelmi kapcsolódás, hanem lehet, hogy ez egy időleges kapcsolódás, amit most itt látunk, és egészen más a célja, és például valóban jó a másikkal együtt lenni, mert egy lelkitárs a másikkal mindig jól érzi magát, csak az, hogy hogyan viselkedik, az már más kérdés. Tehát, hogy ott megvan mindig ez egy együtt rezgünk állapot, csak hogy mit hozunk ki a másikból, az a körülményektől, az emberi minőségektől függ. Úgyhogy itt azért mondtam el most ezt, hogy ez nem jelent semmit feltétlenül, hogy akkor ez már ásókapa, nagy harang, szóval, hogy nem a holdoniglan állapot felé vezet feltétlenül,
de van közöttük érzelmi rezgés. És akkor megnézzük, hogy hogyan alakul az ő kapcsolatuk, hogyan alakul ennek az ikerlángnak a kapcsolata a következő egy-két hétben, hogyan alakul az ő kapcsolatuk. Hát azt mondtam volna így az elején, hogy úgy látszik, hogy a nehézségek azért egy kicsit javulnak, ami igaz is lehet, tehát néhány akadály az úgy elhárul a kettejük kapcsolatából, viszont a távolság, a kettejük közötti távolság az még egy ideig meg lesz, aztán így mutatkozik a gyökeres változásnak az esélye, és ez ugye megint csak a különbözőként valósulhat meg a nézőknél. Úgyhogy azért itt most azt látom, hogy megvan az esély arra, hogy ez a különlét, a szeparáció, ahogy ezt így nagyon sokan mondják, az változzon, abban változás álljon be. És akkor most az ellenségre kérnék szépen, hogy mi történik. Ó! Lehetséges, hogy a sors beavatkozik, és a férfinak a gondolatában olyan dolgok is megjelenhetnek, amelyek a meglévő függőségeivel, vagy túlzott ragaszkodásával kapcsolódnak, és ebben történhetnek változások, és ennek hatására fog majd az akadályok is megváltozni, azok is módosulnak majd. Nem azt gondolom, hogy feltétlenül eltűnnek, csak lehet, hogy a nézőpont változik meg, mint ahogy mondtam, és akkor a meglévő akadályokat, amit eddig elháríthatatlannak képzelt, az most olyan, mintha adódna lehetőség megkerülni, vagy valamennyit kicsit csökkenteni, például, hogyha eddig valaki miatt nem lehetett találkozni, mert állandóan figyelték a mozgását, akkor most olyan munka adódik, hogy ottan könnyebben tudnak találkozni, közelebb tudnak lenni egymáshoz, vagy a másiknak, aki akadályba, aki az akadályt képezte, annak adódik olyan feladata, amikor kevésbé tud figyelni, és akkor így az akadályoknak az a része, az úgy csöndesebb lesz, kevesebb. Viszont itt megkérdezném még a katonatisztet, hogy akkor ez a távolság, ez mi lesz vele? Hát úgy látom, hogy elég aggasztó és nyomasztó lesz ez a távolság továbbra is, mert, mint mondtam, ha van itt egy külső tényező, egy harmadik személy, egy harmadik tényező, akkor az bizony hát csak időlegesen tudja akár a figyelmét másfelé irányítani, de nem biztos, hogy véglegesen, illetve amit még mondtam, hogy a férfiban lehetnek olyan változások, hogy a korábbi nézőpontjával összefüggésben azokat úgy ignorálja, és azt mondja, hogy akkor ez ezentúl nem érdekel. Így konkrétan, nem érdekel. Lehet, persze ez nem azt jelenti, hogy ezt a személynek a véleményével nem foglalkozik, hanem azt jelenti, hogy ez egy más jellegű dologra mondhatja azt, hogy nem. Például mondhatja azt, hogy jaj, hát eddig azért nem jött, mert hogy nem tudott csili-vili ajándékot vagy virágot hozni, vagy nem tudta elvinni a drága étterembe, de most akkor úgy dönt, hogy oké, akkor elmegyünk egy hamburgerre, vagy veszünk a boltba kaját, és akkor így is megfelel. Tehát, hogy ilyesmi környezeti változásra
vagy hát ilyen elképzelés hátrahagyására is gondolhatunk. És az utazásnál kérnék szépen még, hogy mit jelent az utazás. Úgy látom, hogy itt azért a kapcsolat, egy elkötelezett kapcsolatról való kommunikáció, az azért szóba jöhet közöttük, hát hogy egymással még az is lehet, hogy azt hogyan tudnák megvalósítani, főleg, hogyha ilyen nagymértékű változás áll be a kapcsolatban, mint amit itt mutat. Akkor még az is szóba jöhet, hogy ők hogyan megbeszélik azt, hogy esetleg a kettejük hosszú távú kapcsolódásának mik az akadályai, miért nem működik most, mi kellene ahhoz, tehát, hogy mindenképpen úgy látszik, hogy szóba kerülhet ez. De ehhez az kell, mint ahogy az elején mondtam, hogy a hétköznapi nyelven értsék meg egymást, és ott nyíljanak meg olyan szinten, hogy ne féljen egyik a másiknak elmondani a gondolatait, mert majd mit szól hozzá, semmit, akármit. Tehát, hogy nem opció ez, hogy a másik mit fog majd szólni. Úgyhogy ezt látom most a lelkitársaknál, ez egy új kapcsolat, vagy amit most látunk, tehát nem biztos, hogy az előzőekhez kapcsolódik, ez egy új energia, de azt látom, hogy ez a két fél is külön éli az életet, és ez is egy párkapcsolati, és jelentős változásnak néznek elébe, és nagyon pozitív változás várható az ő életükben, csak ez egyenlőre még nagyon lassúnak tűnik, és nagyon türelemre tanító. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Köszönöm, hogyha megírjátok kommentbe, hogy nektek van-e ilyen lelkitársi kapcsolódás, vagy felismertétek-e azt, hogy egyes elemei az nálatok hogy működnek. Köszönöm, ha ezt megírjátok. Köszönöm a lájkot és feliratkozást, és akkor olvasgassátok a leírásban, ami van. És mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!